Na, hello faszikák! Ez egy ilyen nagyon kis rövid videó lesz, és kis egyszerű. Közben elnézést kérek mindenkitől az indisponáltságomért, de itt Debrecenben ónos eső esett, és egy 5 perccel ezelőtt, amikor kiszálltam a kocsiból, akkor átestem, és bebasztam a fejemet, meg a seggemet, hogy azt se tudom, hogy fiúnak születtem, vagy lánynak, vagy egyáltalán honnan, hova akarok menni. Csak beindítottam az autót, és megihletett a dolog. Geci. Na, a lényeg az, hogy egy 3-hengeres EcoBoost Transitban ülünk, ugye, ami egy nagyon kifinomult kis járgány, és nagyon lett beszédközpontot ér az meg az ütés. Nagyon ki van, hogy mondják, tehát ki van egyensúlyozva a motornak a járása, tehát nagyon finoman jár. Mikor bennülsz úgy seggel, nem nagyon érzed, hogy egy 3-hengeres zakatol, mivel hogy ez egy szerszámos autó, most pont nem láttok egyébként belőle semmit, de ez egy szerszámos autó, ez tele van gépekkel, és a gépekben lévő fúrószárakkal és vésőszárakkal, és ezek nagyon jól modellezik azt, hogy hogyan jár a 3-hengeres EcoBoost. Na, nézzük! Adunk egy kis gáz, és akkor kisimul. De az alapjáratunk ilyen. Mintha vacognának hátul, nem? Reszketnek a fúrószárak és a vésőszárak, mert közeleg január 3-a, amikor ismét munkába kell állniuk. Úgy csak ennyit akartam a videóba, semmi többet. És most le is teszlek titeket, mert jön egy hívásom. De amúgy nem is akartam mást elmondani, csak ennyit akartam. Úgyhogy vigyázzatok a csúszós úton. Sziasztok!